Az NB2 közép átcsoportját magabiztosan megnyerő Újpest megyeri Tigrisek csapata több élvonalbeli múlttal rendelkező kosarassal érkezett a Bánki csarnokába. Ennek ellenére az első negyedet 7 ponttal nyerte a házigazda, igaz, a második 10 perc ugyanannyival lett a vendégeké. A nem túl pontgazdag 32-32-vel záruló első félidőt követően a folytatásban is fejfej mellett haladtak a csapatok. A hajrá azonban a fővárosiaknak sikerült jobban, így 8 pontos győzelmet arattak egy olyan meccsen, amelyen a végső dudaszó pillanatában volt a legnagyobb a két csapat közötti különbség. Egész évben egy szisztéma szerint dolgoztunk, ami eddig jól működött. Ezen a mérkőzésen is tudtuk azt, hogy csapatban kell dolgoznunk, mert az egyéni rutint, játéktudást, tapasztalatot figyelembe véve magasan fölöttünk állt ez a csapat, akiknek vérmes reményeik vannak, mert nem titkoltan NB1-be szeretnének kerülni, illetve hát ott is szép fokozatosan lépegetni előre. Csapatmunkában bíztunk, de hát ebben a csapatmunkában most sajnos elég sok hiba vegyült, ha mást nem mondok, 41 közeli kísérletből 14-et tudtunk értékesíteni, és az ilyen szinten már nagyon kevés. Sajnos az izgalom, az ellenfélnek a magasság, súlybeli előnye ezt hozta ki, hogy sokat hibáztunk sajnos. Az alapszakaszban a nyíregyháziak idegenben is sok meccset nyertek, ezúttal azonban bravúra lenne szükség ahhoz, hogy a Szentsenyik se ott legyen az NB2 feljutásról döntő tornáján. Azt tudtuk, hogy már ezen a mérkőzésen is kisebb sérülésekkel a hátunk mögött vágunk neki a mérkőzésnek, illetve azt is tudni kell a csapatunkról, hogy többen érettségiztek, többen főiskolai tanulmányoknak tesznek eleget. A Bánki szakközépiskolát, a saját otthonunkat az utóbbi időszakban felújították, nyilázáró csere volt. Talán azt mondhatom, hogy az elmúlt két hónapban olyan jellegű csapatmunkát a csapat ebben a csarnokban és csapatilag sajnos nem tudott végezni, mint amit kellett volna. Ez egy kicsit látszott is a teljesítményen, viszont nem lennénk sportemberek, ha nem úgy készülnénk az elkövetkező két napban, hogy szeretnénk helytállni, és ebben a helytállásban bravúr is benne van. Az Újpest megyeri Tigrisek Szentsenyik sem mérkőzi szombaton 18 órakor kezdődik. A vendégek számára legalább az jó hír, hogy az első mérkőzés után kórházba kerülő Farkasinszki Gábor keze nem tört el, így a legutóbb 16 pontig és 14 lepattanóig jutó center reményei szerint vállalni tudja majd a játékot.